Ami számunkra érdekesség ebben a szállodában, az maga a koncepció. Ez egy bárónak volt a rezidenciája a háború végéig, és a tulajdonosa szándékai szerint az eredeti épületnek a patináját szerette volna a belső építészettel, a kialakítással visszaadni. Ugyanakkor azok a technológiai újítások, amik beépültek a szállóvendégek érdekében, az a 21. századot tükrözi. Hadd büszkélkedjek, ami még 5 csillagos szállodában sem található, az az, hogy minden szobában van PC, amit a vendég használhat, akár a szélessávú internet hozzáférés okán, akár amiatt, hogy ezzel kezelje a televíziót, hiszen a televíziónk is IPTV, és mindent a számítógép vezérel. A PC-n keresztül van DVD lejátszási lehetőség, saját USB stickjét tudja használni, az összes business program elérhető, úgyhogy ez mind a mániákus kütyüfüggő vendégeknek, és én is kütyüfüggő vagyok, a hangok ezt jelzik, mind pedig az üzletembereknek nagyon fontos. Úgyhogy a másik, amire nagyon büszkék vagyunk, az a videokonferencia rendszerünk, aminek a pozitív áldását élvezik a vendégek a videó e-mail formájában. Minden szobának saját e-mail címe van, és ez a saját e-mail cím arra alkalmas, hogy a vendég üdvözlő levelét azon keresztül kapja meg, és ez az üdvözlő levél, ez azon kívül, hogy a szálloda szeretetét tükrözi, arra kiválóan alkalmas, hogy a szállodát bemutató videófilmet megnézze a vendég, és azokat az aktuális információkat, ami Budapestről, vagy az éppen futó gasztronómiai akciókkal kapcsolatos is megnézze, és ebbe a levélbe talál egy olyan mondatot, amit sehol a budapesti szállodák közül úgy gondolom ebben a pillanatban nem találhat meg, hogy ha tetszett neki ez a videó e-mail, és van kedve a saját maga által készített budapesti városnéző képeket, videóanyagot, a nagynénikéjének küldendő szeretetteljes üdvözletet ebben a formában elküldeni, mi segítünk megszerkeszteni és elküldni. Ez természetesen gratis szolgáltatás, nagyon kedvelik a vendégeink. Tehát, hogyha jól értem, akkor ez teljesen unikum a maga területén. Hát ebben a pillanatban igen. És azt szokták mondani, hogy aki úttörő a maga területén, az meg mindig a legnagyobbak között lesz. Tehát én ezt érzem, hogy olyan dolgok vannak ebben a szállodában, amik becsalogatják a vendégeket. Ez az egyik volt, amikor én azt gondolom, hogy érdemes az ember tudja, hogy hova jön. Amikor nem egy fényképpel találkozik csak mindig, hanem videóban találkozik arról, vagyis videóban találkozik azzal, hogy a barátja, az ismerőse hol volt, és mi az érdekes, én ebből azt vettem le, hogy mire az önök vendégei, már az előbb is itt ugye láttam, hogy angolul, meg olaszul, meg azért mindenféle nyelven beszélnek, mire hazaérnek, hamarabb otthon van náluk a videó üzenetben az információ, hogy ők hol vannak. Ez így igaz? Igaz. Nagyon sok szájhagyomány útján keletkező vendégigény jön, foglalás jön a szállodába, és tulajdonképpen ugye a szájhagyomány az kiegészül azokkal a videóinformációkkal, amiket ennek a rendszernek a segítségével a barátaiktól, ismerőseiktől kapnak. Tehát aki ajánlja a szállodát, az már ajánlja az itt tartózkodás alatt az üzenetén keresztül. Ez nagyon pozitív. Még egy dolgot érzékeltem itt, ahogy beszélgettünk az interjú előtt, hogy önök egy picit azért, hogy nagyon sokat adnak a környezetvédelemre is. Hiszen egy ilyen videótechnológia nem igényel papírt, nem igényel nyomdamunkát,
nem szennyezzük a környezetet, a másik pedig nem lehet tudni, hogy mire a vendég hazaér, pedig a prospektus ott van-e nála, vagy meddig marad ott, de viszont videóüzenetben meg tutira, amit saját magának elküldött, az megvan. Hogy állnak önök ezzel a környezetvédelmi témával? Hát az összes e-mail fejléc, illetve lábléc tartalmazza a jó gondold meg, hogy ki akarod-e nyomtatni az erdők védelmében című föliratot. A szálloda minden egyes fürdőszobájában ott van az üzenet, hogy a törölközőt úgy dobd el, hogy gondolja arra, hogy a mosás az milyen energia igénnyel jár, és természetesen a nyomtatott információk most ezekben a digitális időszakokban sokkal hamarabb évülnek el, mint annak előtte, és pontosan emiatt kell ezeket a technikákat, technológiákat alkalmazni.